Zoc Docs, a gazdák igényelhetik a rágcsáló írtására alkalmas szert. Sztyeppék illata a vízparton, új előadást mutattak be a Szarvasi Vízi Színházban. Remekelés Szlovéniában, jól szerepeltek a békéscsabai atléták a nyári Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztiválon. Jó estét kívánok! Önök a 7.tv híradóját látják. Augusztus 1-e az anyateljes táplálás világnapja, amelyet a békéscsabai védőnői szolgálatnál is megünnepelnek. A pénteki rendezvényen apró ajándékokkal és meglepetésekkel támogatják majd azokat az édesanyákat, akik anyateljjel táplálják gyermeküket. Bakos Éva területi védőnő elmondta, hogy a mindennapi teendőik jelentős része a szoptatás támogatása, amelyre már a várandóság időszakában nagy hangsúlyt fektetnek. A WHO ajánlása szerint egy gyermeket legalább 6 hónapos koráig érdemes anyateljjel táplálni, amely mind az újszülött, mind az édesanya számára jótékony egészségügyi hatással bír. Sokan készülnek a nyár utolsó heteiben is utazásra, kirándulásra. Ilyenkor érdemes felkészülten elindulni, és egy gondosan összeállított úti patikát is magunkkal vinni. Fertőzések, gyomorrontás, napégés, rovarcsípés. A nyári utazás kellemetlen kísérői lehetnek. Azonban nem érnek váratlanul, ha gondosan felkészülünk egy úti patikai csomaggal. Ebbe először az állandóan szedett gyógyszerek kerüljenek, mint a vérnyomás csökkentők, a fogamzásgátlók és inzulinok, de elsők között szerepeljenek a görcsoldó készítmények is. Az emésztőszervrendszeri problémákat szintén első helyek között említeném, hiszen a hasmenés, székrekedés igen jellemző egy hosszabb utazás során. Nagyon fontos mindezek mellett az esetlegesen előforduló hasmenés kialakulása során a sóvesztésre, tehát sópótlást mindenféleképp alkalmaznunk kell, probiotikus készítmény alkalmazásával kiegészítve. Az esetleges sérülésekre jódmentes sebfertőtlenítőt, kötszert és raktapaszt készítsünk, de védjük bőrünket a napégéstől is. Nagyon-nagyon fontos a káros sugaraktól megvédeni a bőrünket. Erre viszont különféle készítmények vannak, mindenki a bőrének, illetve bőrtípusának megfelelő készítményt válaszol. Ha viszont kialakult már napégés, akkor annak csillapítására, gyógyítására alkalmas készítményt kell alkalmaznunk, amely gyulladás csökkentő hatással bír. Rovarcsípések és allergiás tünetek csillapítására antihisztamin tartalmú készítményt válaszunk. De ha a mellkason, fejen vagy nyakon csíp egy ismeretlen rovar, mindenféleképpen forduljunk orvoshoz. Attól függően, hogy milyen utazási célt választunk magunknak, érdemes felkészülnünk védőoltások szempontjából is. Informálódjunk legalább 2 hónappal azelőtt, hogy elindulnánk nyaralni, a házi orvost keressük fel, és ő meg fogja mondani, hogy milyen kötelező védőoltásokat kell felvennünk. Olyan betegségek lehetnek, amire mi szervezetünk nincsen felkészülve. Sok gondot okoz a szántóföldeken az egész évben aktív mezei pocok. Az apró termetű rágcsálók ellen többféleképpen lehet védekezni. A gazdáknak lehetőségük nyílik arra is, hogy eseti engedéllyel és a táblák bejelentésével pocokmérget igényeljenek, amelyet az előírt módon használhatnak. A mezei pockok elszaporodásának kedvez a száraz, meleg időjárás, míg a több csapadék természetes módon csökkenti a rágcsálók számát. Roszik Attila növénytermesztő mérnök és növényvédelmi szakmérnök a zöldbab vetését követően tapasztalta a pockok megjelenését, így fontosnak tartotta, hogy védekezzen a kártevők ellen. Rögtön utána lehetett látni keléskor, hogy kezd pockok kártétel előjönni, és ezt folyamatosan azóta is látjuk. Hát engedélyezték a pockok toxot múlt héten, le is kezeltük egy kezeléssel az állományt. A közelmúltban megszületett egy engedély okirat arról, hogy a gazdák eseti engedéllyel igényelhetnek pocokmérget. Erről a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara vármegyei elnöke beszélt a 7.tv aktuális című magazinjában. Megszületett a engedély okirat, ugye a gazdatársak most már eseti engedéllyel tudnak fordulni, és a táblák bejelentésével, a táblák megjelölésével pocoktox igényelhető,
és ezt tudják használni nyilván az előírt módon, vigyázva a környezetre, és tényleg csak a járatkezeléseket alkalmazva, de legalább itt van a védekezéshez szükséges anyag, és tudják használni a gazdatársak. A gazdáknak az illetékes vármegyei kormányhivatal növény- és talajvédelmi osztályának kell jelezni a felhasználás iránti igényüket. Növényvédelemről nem csak kertbarátoknak címmel írt könyvet Sitz György. Az aranydiplomás kertészmérnök írásában azt fedi fel, miért veszélyes a kémiai növényvédelem, és milyen biológiai módszereket alkalmazhatunk a kártevők ellen. Ugye eleinte a gabonát kis kézi sarlóval takarították be. Sitz György legújabb könyvét lapozta fel, miközben stábunknak arról mesélt, hogy korábban ő is a kemény kémiai növényvédelmi korszak úttörő harcosa volt, majd megváltozott a véleménye. Ez tulajdonképpen egy történeti szakmai séta, aminek az eredője az, hogy tulajdonképpen ebben a könyvben fölfedtem azt, hogy miért jutottunk el a biológiai növényvédelemig, mennyi gondot, problémát okoztunk a kémiai növényvédelmi módszerekkel az emberiségnek, és valahol az emberek szemét így kellene kinyitni. Mert a mai élelmiszerekben is sajnos nagyon sok a méreg. Az aranydiplomás kertészmérnök hozzátette, hogy könyvében a biológiai növényvédelmi módszerekkel kapcsolatban tanácsokat is ad. Sitz György hangsúlyozta, a kémiai védekezés nem helyettesíthető teljes mértékben, de szakszerű előrejelzéssel kiegészítve a biológiai növényvédelmi technológiával ma már jelentős eredményeket lehet elérni. Mongóliából, Kazasztánból és Azerbajdzsánból érkezett sztárokkal mutatták be kedden este a Sztyeppe illata című előadást a Szarvasi Vízi Színházban. A nagyszabású produkció főpróbáját hétfőn este tartották a Körösparti városban. Javában zajlottak az előkészületek hétfőn délután a Vízi Színház következő bemutatójára. A Vízparti Teátrumban nyáron szinte minden nap vannak előadások. A Szarvasi Vízi Színháznak az egyik sajátossága, hogy egész nyáron ugye minden nap történik valami, és hát ez azt is jelenti, hogy minden nap valami más. Tehát itt a mindenféle műfaj megjelenik, a vígjátéktól a komolyabb színdarabokig, a táncig, a költészetig, a zenéig, amiben klasszikus zene, tehát komoly zene, könnyű zene, népzene, tánc, minden van. A fővárosi nagycirkusz társulata visszatérő vendégnek számít a Körösparti településen. Ezúttal a sztyeppék hangulatát hozták magukkal Szarvasra. A nyári színház közönségének fontos, hogy megismerkedjen a cirkuszművészetek a különlegességeivel. Sztyeppe illata, világsztárokkal, Mongóliából, Kazasztánból, Azerbajdzsánból érkezett sztárokkal, kiegészülve azokkal a magyar művészekkel, akik most végeztek az Artista Képző Intézetbe, és várhatóan szeptembertől már valamelyik nagy világhírű cirkusznak a manézsába fognak fellépni. A társadalmi kérdéseket is feszegető előadást kedden este láthatta a közönség a Vízi Színházban. A teátrum nyári évada augusztus 21-ig tart. A Filharmónia Magyarország Nonprofit Kft. Idén is megrendezi az Orgonapont koncertsorozatot, amellyel nyárestéken kínál minőségi programot a zenekedvelőknek. A héten Dóbisz Áron orgonaművész tart ingyenes koncertet a Békés Csabai Páduai Szent Antal Társ Székesegyház templomában. Helyszíni főpróbát tartott a katolikus templomban Dóbisz Áron orgonaművész pénteken délután. A művész szinte már hazajár Békés Csabára, több alkalommal hallhattuk már kikapcsolódást és zenei feltöltődést kínáló koncertjeit. Dóbisz Áron orgonaművész színes repertoárral készül a szerda esti előadására. Nagyon színes műsort szedtem össze valóban, a barokk zeneszerzőktől, Vivaldi-tól kezdve egy mostani kortárs olasz zeneszerző jazz darabján át, Karosi Bálint, Magyarországról elszármazott New Yorkban élő orgonista
Tokkátáján keresztül. Valóban egy nagyon színes, élvezetes, minden korszakot áthidaló műsort fog hallani a Békés Csabai közönség. Szigeti Antal plébános elmondta, hogy mindig örül, ha a templom orgonája megszólal. Mint mondta, fontos, hogy a hangszerek királynője felemelje az emberi lelket. Az orgona általában a templomhoz kapcsolódik, és az egyházi zenéhez, és ennek pedig elsősorban az a funkciója, rendeltetése, hogy hát a lelket fölemelje egy kicsit a földi szférából az égiek magasságába, tehát Istenhez közelebb vigyen bennünket maga a zene. Tehát magának a zenének is olyannak kell lenni, főleg amelyik templomban hangzik, hogy annak közel legyen az igazi művészethez. A Csabagyöngye Kulturális Központ és a Páduai Szent Antal Társszékesegyház társszervezőkként működnek közre az esemény létrehozásában. Dóbiszáron orgona koncertje szerdán este 8 órakor kezdődik a belvárosi római katolikus templomban. A program ingyenesen látogatható. 4 Békés Csabai játékos került be az augusztus 15-én rajtoló Európa-bajnokságra utazó női röplabda válogatott keretébe. Alessandro Chiappini szövetségi kapitány döntése alapján Kertész Petra, Kump Alíz, Glembócki Zóra és Pintér Andrea is ott lehet a kontinens viadalon. Ez azt jelenti, hogy az ötszörös bajnokcsapat adja a legtöbb játékost a nemzeti együttesnek. A válogatottban 3 idegen légiós szerepel, a többiek Magyarországon játszanak. A 14 fős keretben a játékosok több mint felének, 8 röplabdázónak még nincs EB tapasztalata. A mieink a genti A csoportban szerepelnek majd. A házigazda belgák elleni bemutatkozást követően sorrendben az ukránokkal, a lengyelekkel, a szlovénokkal és a szerbekkel játszanak. A 6 fős csoportból az első 4 helyezett jut a 8-ad döntőbe. Kimagaslóan teljesítettek a KOP Békés Csabai Atlétikai Klub tehetségei a szlovéniai Mariborban megrendezett 17. nyári Európai Ifjúsági Olimpiai Fesztiválon. Urbanikné Rosza Mária 3 versenyzőjével képviselte a klubot. Az egyesület vezetése Zahorán Petrát is köszöntötte, aki közel 1 éves sérülés után tért vissza a versenypályára, és idei legjobbjával a 15. helyet szerezte meg, 20 kilométeres gyaloglásban a finnországi U23-as Európa-bajnokságon. A nyári Európai Ifjúsági Fesztiválon 3 versenyző képviselte a csabai színeket. Kis Petra Sára 800 méteren állt rajthoz, az utolsó 70 méterig a mezőnyben futott, majd hajrázott és idei szabadtéri egyéni csúcsot futott. Így az edzőmmel azt beszéltük, hogy teljesen tét nélkül is felszabadultam, menjek ki a versenyre, ami egy igazán nagy terhet vett le igazából a vállamról, és nagy mértékben segített ez a fajta mentalitás, amivel én kimentem az Ajofra. Az én versenyem az csütörtökön került megrendezésre, és szerencsére az addigi időszakban nem öllődtem meg, nem izgultam olyan szinten. Szerdán azért már kezdődött az izgalom, de szerencsére az edzőm ott volt és támogatott. A maribori verseny második napján Bor Benjamin 8. helyezést ért el 5000 méteres gyaloglásban. Mint mondta, nagy élmény volt részt venni a viadalon. Szurkoltak nekem folyamatosan, nagy nemzetközi mezőnyben versenyezhettem, amiben egy nagyon számomra értékes 8. helyet értem el, amivel én nagyon-nagyon elégedett vagyok. A versenyen kívül pedig, ami még nagyon-nagyon élvezetes volt, és legfőképpen megérintett engem, az a kinti hangulat volt. Tehát mindennek a sok sportoló, hogy együtt van, mindenki együtt beszélt, együtt ment mindenhova. Kovács Alexandra 5000 méter gyaloglásban állt rajthoz, aki 2022-ben bronzérmet szerzett a nyári Európai Ifjúsági Fesztiválon, idén viszont már a dobogó legfelső fokára állhatott fel. A fiatal versenyzőnek egy álma vált valóra ezzel az eredménnyel. Mind a kétszer hatalmas tapasztalatokkal és egy kicsit másként értem haza. Idén ezzel az aranyéremmel igazából nehéz szavakba önteni, hisz nagyon-nagyon örülök neki, és igazából erre készültünk, még most is alig hiszem el, de biztos, hogy nagyon örülök neki, és boldog vagyok. Az eseményen a sportolók edzője, Urbanikné Rosza Mária is köszöntötte a fiatal kiválóságokat. 20 évig voltam profi sportoló, és annak idején mindig azt szoktam nekik mesélni, hogy én egyszer elhatároztam magamban, hogy én leszek Magyarországon a legjobb, és valami hasonlókat szoktam nekik mesélgetni az én versenyeimről, és gyakorlatilag ezeket a szerintem a legszebb dolog, amikor vannak már
korosztályban emelkedő, tehát ugye serdülőként kezdtem velük foglalkozni, és folyamatosan ugye egy-egy korosztályt lépnek át, és folyamatos a fejlődésük, és gyakorlatilag olyan szép eredményeket érnek el. Hát ez mindennél nagyobb boldogság. Ceglédi Katalin, az Egyesület marketing menedzsere hangsúlyozta, hogy az ifjú versenyzők eredménye óriási motiváló erővel hat a klubnál sportoló gyerekek számára. Híradónkat látták, további híreinket és korábbi műsorainkat megtalálják a behír.hu oldalon. Köszönöm figyelmüket, maradjanak továbbra is velünk, viszontlátásra!